Az Egerfút Tudásközponttal az Eszterházy Károly Főiskola Természettudományi Karának több szempontból is fontos az együttműködése, hiszen az Egerfút Tudásközpontban zajló kutatásokhoz több kolléga is hozzá tud járulni, különböző részismerettel és projektekben is közösen dolgozunk. Így van ez a különböző élelmiszer alapanyagok kutatásában és az eredetvédelmi kutatásokban is. De mi inkább a gyógynövény kutatásokban és a gyógynövények azonosításában, minősítésében tudunk az Egerfoodnak olyan tudással segíteni, hogy sikeresen tudják ezeket a projekteket megvalósítani. Az Egerfood klasszikus analitika laborjában vagyunk. Amivel én foglalkozom, az különféle gyógynövények és fűszernövények kivonatainak készítése és egyes vizsgálataikban való részvétel. A kivonatolást akkor végzünk, ha egy növénynek a hatóanyagait valamilyen oldatba visszük. Azért készítjük a kivonatokat, mert egyrészt oldatban mindig könnyebb megvizsgálni, hogy mi van benne pontosan, és oldatból utána az oldószer elpárologtatásával egy ilyen sűrű, tömény koncentrátumot lehet nyerni, amivel könnyebb bánni, mint magával a növényel. A gyógyászati célokra nagyon sokszor használnak kivonatokat. Azért, mert ezeknek meg lehet mérni a pontos hatóanyagtartalmát, és utána egy-egy beteg számára pontosan beállítani, hogy mennyi hatóanyagot vegyen magához. Máskor pedig érdemesebb magát a növényt használni, ez elsősorban a gasztronómiai célú felhasználásoknál érvényes. A legelőn az állatok, amikor kint vannak, a biosz tartalmát legelik le, tehát ösztönösen, magyarán ösztönösen kiválogatják azokat a fűféléket, gyógynövényeket, ami az ő számukra jó ízű, és hatással van a szervezetükre. Mi emberek részéről, hogy a tejtermékekbe vagy a sajtokba rakunk gyógynövényeket, ugye ez tudatos. Tehát nálunk például van egy tehénsajt, amit ilyen bükki kakukkfűvel, kerti kakukkfűvel fűszerezünk, ugye tudjuk, hogy immunerősítő hatása van, köhögéscsillapító, és hogyha beletesszük a sajtba a kakukkfüvet, akkor abból nem csak mintha egy teját főznénk és megisszuk, hanem maga a fűszer az bekerül a szervezetünkbe, és mintha a tejának a filterét is elfogyasztanánk, tehát még több jótékony hatása lesz. Nagyon sok olyan gyógyszerünk van most is, ami növényekből készül. Magyar szabadalom, a Kavinton például, ami a téli zöld vagy metény nevű, egyébként dísznövényként nagyon elterjedt kis növényből készül, vagy a különféle kumarinok, amiket véralvadásgátlónak használnak. Ami megfigyelhető trend még az az, hogy a 70-es évektől egyre nagyobb az érdeklődés, most Magyarországról beszélek, a zöld fűszerek, a különleges fűszernövények iránt. Divatba jött újra az oregánó, kakukkfűfélék, zsája, tárkony. Azt mondják, hogy ezek ilyen mediterrán fűszerek, azért hozzá kell tegyük, hogy a paprika megjelenése előtt ezek a hagyományos magyar konyhának is részei voltak. A tárkony az erdélyi receptekben ma is elég nagy mennyiségben jelen van. Az oregánó is ismert volt, tehát a parasztok szurokfűnek nevezték. Pár éve voltunk kint ilyen oktatási projekten Csíkszeredán, és ott voltak gyógynövény kutató szakemberek. 1 négyzetméteren Csíkszereda határába 33 és 40 gyógynövényfélét találtak 1 négyzetméteren, több mint 33 fajta gyógynövény. Ez azért úgy gondolom, hogy önmagáért beszél. Két formában is tudunk újat az asztalra tenni. Egyrészt ugyanarról a növényről kiderülhet, hogy olyan hatása is van, amit még nem ismertünk, vagy nem volt annyira szem előtt. Elég közismert egy fűszerünk a szegfűszeg, és ennek az illóolaját többféleképpen is használják. A fogászok például nagyon sokáig használták gyökércsatorna fertőtlenítésnél, gyökérkezelésnél a fogideg elölésére, fertőtlenítő hatása van, baktériumölő hatása van. Mostanában azt is vizsgálják már állatkísérleten, hogy esetleg diabétesz ellen nem hat-e ugyanaz az illóolaj, amit egyébként már több száz éve ismerünk. A másik pedig az, hogy nagyon sokszor arra van szükség, hogy a kutatók igazolják egy-egy hagyományos felhasználásnak a hátterét. Mert jó, hogy az, hogy hát ezt már az öreganyám is tudta, de nem biztos, hogy jól tudta. Tehát figyelembe kell venni a népi gyógyászati javaslatokat is, de ellenőrizni kell őket. Ezek
ezek a gyógynövények, amiket lelegelnek az állatok, ezek az ő szervezetüket is védik, tehát ez az ő gyógyszerük. Van többféle aminósav, vitamin, nyomelem, makro-mikroelemek most. Ezeket az állatok, ezek gyakorlatilag nekünk összeszedik. Tehát, hogy mennyire érdekes dolog ez, hogy nem kell elmenni ebbe a gyógyszertárba mondjuk kakukkfűi, oda meg mikroelemi, oda meg makroelemi, hanem az állat ezt lelegeli. Ők gyakorlatilag ezzel a mi hasznunkat is szolgálják. A másik oldal a dolognak az, hogy én úgy látom, hogy hirtelen nagyon sok növényi készítmény elárasztotta a piacot, anélkül, hogy a hatásáról igazából tájékoztatást nyújtanának a felhasználónak, illetve abban sem vagyok biztos, hogy mindegyik készítmény vagy mindegyik gyógyteja, ami a piacra kerül, vizsgálva van. A számomra az fontos, hogy óvatosan bánjunk a gyógynövényekkel, tehát ha valamilyen tüneteink vannak, akkor beszéljük meg a gyógynövény használatát orvossal, mert nem biztos, hogy a reklámokból vagy brosúrákból mindenről tájékozódunk. Tehát óvatosan a gyógynövényekkel, én azt javasolom.